Sziasztok emberek! Itt vagyunk újra a kedvenc játékunkban, ami nem más, mint a Ninja. Lesz anyag. Na, viszont be is nyomom a 10 percet, és az egész videón végéig ez még így el fog tartani. Inkább egy embernél nyomunk be, hogy hatékony. Na, addig én itt vásárolok, mert megvan a 10k. Ezt pilótáson kifejleszthetem. És a pillangót is. Ez mi? Ezt itt a pillangót. Nice. Érje azért. Jaha. Jó, megvan a kassa. Ez is megvan. Csak ez kellett. Megvan az level 1. Na. Azért az már epic. Figyelj. Második részre már. Tökéletes. De itt már ezerre kezdem. Aha. Lesznek dolgok. Elkezdem. Azok. Ez a pillangóz. Az mi? What? Ezt milyen jó lett volna szétcsapni. Azt a büdös. Oké. Hát erre rányom még. Ó, menni. Ajaj, elgyaktunk egy-kettőt az élet 10 000 belőle. 11. Akkor amúgy ezzel is haladni kéne, és éppen egy megszaha a végén. Na hát akkor igazából gyűlik a pénz, és megmaratunk. Hát ott van. Shuriken dobálok. Várj. Több pénzt kapok, ha szétszedek egy embert. De 2-300. Az előbb 56 volt. Nőnek az árak? Hát, nem hiszem, most ezt. Hát rányomjam. Ezt nem tudom. Ne, az most már igazán jól halad. Jobban. És mindjárt megvesz egyébként. Szóval szinte messze lesz. És akkor szépen sorba halad. Nem! Magától nem? Szereztünk valami értékes anyagot. Ott tudunk arra? Na. Nincsen magyar szem. Ja, de van. Magyar a játék! Yes!
az előző videóban panaszkodtam, hogy de miért nincsen hozzá magyarosítás? Aztán itt van. Miért nem szedi az emberek? Figyelj! Nem szedi, nekem kell megnyomnom. De nézd, átmentem. Vagy most van egy küldő, hogy... Mindegy, akkor összedem őket. Van a doboz? Nem tudom. Kéne hozzá egy kulcs. A franc. 15 ér már az úristen. 100. Nem jó, 17, mindjárt meg lesz. Az már mindjárt egész. Na hát úgyis meg. Megugrott a pénzünk. Mi? Akkor jobbték el őket. Szerintem az egész videót ki fogom húzni ezzel, de... Be tudnám megnyomni? Akkor jó. Lett egy kulcsod. Aha! Megvan a kulcsos quest. Mi? Átmentünk a Netherbe? Nekem aztán 8, oda megyünk, akarunk. Hát, akkor ezek meg kell lenni. Koncentrálni kell. Még milyen lesz? Már csak kérdezem. Már csak. És meg. Amúgy. És már nem jól megöljük a pénzem. Gyűlik a money. Nincs adósságom, az jó. Még egy ilyen kristályszerű valamit kéne szerezni, és akkor meg lenne ez is. Csak nem tudom, hol van ez a kristály. Itt komolyan mondom, kezd érdekelni a játék. Aha. Persze. Mi? Jó. Megvan a sztoria a játéknak. Bábák laknak fölöttünk, akiknek esik le a tolluk, és ezért menekülünk. Csak az a gond, hogy olyan nagy a házunk, hogy a világ végéig kinyúl, és folyton esik ránk ez a... Amúgy... Máté, ha most nézed a videót,
Úgy van. Várj. Mennyi idő? Oké. Meg időközben azért gyűjtök is pénzt. De akkor előbb inkább megépítem ezt a házat, mert az előbb terve volt. Amúgy, de hogy elnézem, meg lesz egy kicsit. Szóval ez itt jó hosszú. Ott mintha lenne valami, de nem lehet lejjebb menni. Ja, meg az a 30, meg is van a 30 000, már csak a 41 000 kell. Shuriken! Vedd elő! Megvolt? Megvolt? Az utolsó pillanatban ott a 2 pixelen megvolt? Jó. Csak 2000. Csak... Mindjárt megvan! El sem hiszem! Azokat legyek, hogy... 3, 2, 1, és megvan! $2,54 millió! Tessék? Jó, hát ez még odébb lesz. Azt most látom. De... Ez még messze van. Minden esetre köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem erre a videóra. És ha tetszett, nyomjatok egy lájkot! Következő videóban találkozunk, ha szeretnétek még részt, akkor várjatok, mert majd jön. No? Na, és ne felejtsétek el megnézni a csatornámat, ahol találhattok nagyon jó sorozatokat, és vettem a fáradtságot megcsinálni a lejátszási listákat, szóval most már nem egyesével kell végigkattingatnotok a videóimat, hanem lejátszási listába is meg tudjátok nézni. Akkor, sziasztok!